Farkas Zsuzsanna, ért független polgármester jelöltje. Sokszor emlegetjük azt, hogy Érd gazdálkodását átláthatóvá szeretnénk tenni. Szeretném önöknek bemutatni ennek egyik legjellemzőbb példáját. Az Aba utcai hídnál vagyunk. Ennek a hídnak a felújítására tervpályázatot írtak ki, és a győztes 23 millió forintért valósította meg. Azt mindannyian tudjuk, hogy egy tervezés a megvalósításnak maximum 5-10%-át teheti ki. Ha egy kicsit számolunk, akkor az jön ki, hogy olyan 300-400 millió forintért kell ide egy hidat építeni. Milyen hidat szeretnénk ide építeni 300-400 millióért? Egy viaduktot? Van nekünk arra szükségünk? Talán ez a legjobb példa arra, hogy mit szeretnénk megváltoztatni Érden. Átlátható legyen a gazdálkodás, és ne adjunk oda sógoroknak, komáknak mindenféle szerződéseket. Változtassunk együtt! Szavazzon ön is Farkas Zsuzsannára, Érd független polgármester jelöltjére.